Igen, ez túl nagy. Jaj! De aranyos! De édes. Ez csak így hajlandó inni. Ez kész. Mindenki ezzel röhög, akinek megmutatjuk, és nem azért, nem bohóc macska, tehát nem azért csinálja, mert valakinek is mutassuk. Ez ezt csinálja. De aranyos. 3 éve csinálja. Jé. Tök cuki. Kis nyelv, hogy mozog. De aranyos. Látszódjon a vízcsobogás is, minden úgy. Látszódik. Kész. Nem iszol többet? Majd mindjárt meglátjuk. Nem kell több. Akkor el szokott onnan menni, mert nem szeret vízbe ülni. Ja. Lehet, hogy ülepedik csak. Na, azért közben nyomja magát. Na, hopp. Azért mondom, akkor ha ő végképp nem kér többet, elmegy onnan. Ja. De aranyos. Eddig a Youtube-on ennél csak egyszer láttam jobbat. Figyelj, Ildi, mert ezt mutatni kell. Egy macska nem hajlandó máshogy inni, mint a mosogatóban meg kell engedni nagyon a vizet, így aládugja az egész fejét, elhúzza, és ami lecsöpög, lenyalja, megint aládugja, így ömlik a víz, elhúzza, és eddig ez volt a legaranyosabb.